Sziasztok srácok! Ebben a videóban ugye meg fogom mutatni, hogy hogyan kell ilyen color csinálni. Ki is raktam róla a videót. Itt. Ugye? És ugye, ja. Választatok egy képet. Én Painterről szoktam. Kiválasztatok egy ilyen hátteret, ami nektek jó lesz. Én most egy ilyet választok, és én képernyőképpel szoktam lefotózni. De lehet mással is. Gondolom. Oké. Ja, és választatok táncost is. Ugye? És én a táncost így ezzel szoktam levideózni, szóval, ja. Levideózzátok így a képernyőt, és ugye erre, most én nem tudom, hogy kell mondani. Most úgy mondom, erre. Au. Na, rámentek, hogy új projekt, aztán fotók, és ugye kiválasztatok azt a fotót, amit választottatok. Oké. Hogyha szeretnétek valami effektust hozzá, akkor választatok. Én szeretnék, és ilyet. És rámentek oda, hogy átfedés. Jaj. Várjátok. Ott lent van. Most így nézzük. Itt van lent, hogy átfedés. Ott. Aztán rányomtok oda, hogy ugye arra a kis gombra. Aztán rámentek, hogy videók, és ugye az, akit levideóztatok, ő itt lesz. Én őt videóztam most le. És igazából kicsikét kinagyíthatjátok. Aztán ugye, ja. Én ennyire nagyítom ki kb. Oké. Aztán mentek még egy kicsikét. És itt van, hogy a háttér eltávolításra, és automatikus eltávolítás. Oké. El lett távolítva, aztán kicsit kinagyítjátok, amennyire nektek jó lesz. Nekem ez így tök jó, hogy néz ki. Na, oké, és megnézitek a videót. És azért feketült el, mert ugye elég hosszú, nem elég hosszú. Rányomtok erre a kis képre, ugye, röviden, és így ezzel a kis vonallal így behúzzátok, ameddig a videó tart, ameddig a tánc tart. Oké. Aztán meg is nézhetitek, hogy milyen lett. Ugye a végén ott van. Kicsit kinagyítom szerintem. Oké. És oké, nem az elején kell rárakni az effektusokat, hanem a végén, mert úgy látszódik is. Oké. Kiválaszthatjátok azt az effektust, amit szeretnétek. Én ezt választom ki. Oké. Megnézzük előről. Az a baj, hogy a végén nem tudom miért, de eltűnik ez a
háttér, ez a csillogás. Megnézzük előről. Várjátok. Akkor most az lesz, hogy erre megyünk, aztán ide rakunk még egy effektet. Oké. Na most nézzük meg az elejétől. Oké. Ez nekem tetszik. Aztán exportálás. Oké, már kész is. Le van mentve. Aztán kiléptek. És igen. Szóval akárhol fel tudjátok rakni. Most mindjárt felrakom YouTube-ra. Ja, és ott is tudtok hozzáadni hangot. Oké. Én például hozzáadok egy ilyet. Ja nem. Egy másikat. De nem tudom, hogy mit. Oké, jó lesz ez is.